Na sziasztok, fiúk, lányok, ilyen még nem volt egy remake, vagy nem tudom, hogy mi a fenének nevezzem ezt, de az a helyzet, hogy miután ugye egy PS4-es verziót csináltak a PS3-as The Last of Us első részéből, úgy döntöttek, hogy mi volna, hogyha totál az elejétől újraépítenék az egészet, új modellekkel, környezete mindenen az égvilágon, kis ray tracinget így hozzávágunk, mert miért ne vágnánk hozzá ilyen apróságok, közben én itt átalakítok egy pár dolgot, hogy miért ne legyen jó, és magyar gyerekek, szóval imádom. Na most az a helyzet, hogy PS Plus prémiumon van, ami azt jelenti, hogy amellett, hogy rendkívül olcsó, kapok trájölöket is. Na most ez nekem nincsen meg, viszont legalább 2 órán keresztül én fogok tudni vele játszani, mindenféle akadály nélkül, jó? Tehát ez nagyon-nagyon pozitív, szerintem történetes harcit is rápakoljuk nyugodt szívvel, azt mondja, hogy megjelenítés az hogy, meg teljesítmény az tökéletes, legalább 60 FPS, úgyis most 4K-ra most nem nagyon fogom föltolni nektek, szóval innentől kezdve ez annyira nem számít, én meg azt mondom, hogy ne is nagyon tököljünk vele, mert rohadtul megy az időnk, szóval The Last of Us, nem folytatjuk, persze, hogy próbafelvételt kell csinálni, szóval igazából 1 óra 59 perc, na mindegy. Új játék, és közepes, tökéletes. Toljuk neki, gyerekek, imádom ezt a cuccot, úgyhogy hadd szóljon, na nézzük. És indítás. Listen to me. He is the contractor. He's the contractor, okay? I can't lose this job. I understand. Let's talk about this in the morning, okay? We'll talk about it in the morning. All right, good night. Hey. Scoot. Fun day at work, huh? What are you still doing up? It's late. Oh, crud, what time is it? It's way past your bedtime. But it's still today. Honey, please not right now. I do not have the energy for this. Here. What's this? Your birthday? You kept complaining about your broken watch. So I figured, you know. You like it? Honey, this is... It's what? Nice, but I think it's stuck. It's not... What? No. Oh, ha-ha. Where did you get the money for this? Drugs. I sell hardcore drugs. Oh, good. You started helping out with the mortgage, then. Yeah, you wish. Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something... Uncle Tommy? Hello? És már is itt vagyunk, és... What was that? Annyira gyönyörű volt! Azt a kurva élet, de jól néz ki! Jézus Mária, de jól néz ki, gyerekek! Bocsánat, nem bámészkodok, de ez a... Tényleg nullára építették fel az egészet, a rohadt életbe. Ez nagyon durva, srácok, ez nagyon durva. És ott van a fénykép, ezt nem is szúrtam ki eddig. Fényképek basszus Joellel, meg Sarával, meg Tommy bácsi. Ezt eddig ki se szúrtam, gyerekek, hogy itt annyira részletes minden, biztos, hogy átdolgozták a háttereket 100%. Mi van itt?
Azt mondja, hogy nem adtuk oda neki. Nézzük, elolvasás. Azt mondja, hogy gratulálunk. Rendben van, köszönöm szépen. Mi a franc, ez tovább? Ennyi, nem? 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 Azaz! Na nézzük csak, kicsit belenézünk azért. Szóval nem vagy őskövület még. Boldog szülinapot, kedves apa, lássuk csak. Sosem vagy itt, gyűlöd a zenét, amit szeretek, gyakorlatilag megveted a kedvenc filmjeimet, és valahogy mégis minden évben te vagy a legjobb apa. Hogy csinálod? Boldog születésnapot, apu. Szeretettel, Sara. Hát igen. Na, szóval... Menjünk ki fel, aztán keressük meg aput, mert itt bizony bajok lesznek, és... A játékmenet elvileg teljes mértékben tök ugyanaz, a szinkron hangok tök ugyanazok, a sztori tök ugyanaz. Nem változtattak ezeken az apróságokon, annyi, hogy most már jobban ki lehet szúrni mindent az égvilágon. Nem 4K-ra toltam, mert egyrészt beszéltünk róla, másrészt pedig úgysem lenne 4K, ugye most 60 FPS-re szerettem volna mindenképpen. Egyébként streamelem, jó? Nagyon durva streamelem. Azt mondja, hogy elolvasás. Texasi hírmondó, 300%-os növekedés a rejtélyes fertőzés miatt kimagasló betegszámok a körzeti kórházakban. Az FDA bővítette a szennyezett termények listáját, tömeges termékvisszahívások várhatóak. Az Élelmiszer és Gyógyszerügyi Hivatal országszerte folytatja a potenciálisan penisz-fertőzött növények vizsgálatát. Az országszerte a szállítóknak kiosztott eredeti listák a Dél-Amerikából importált termékekre figyelmeztettek, most azonban a területi hatály Közép-Amerikára és Mexikóra is ki lett terjesztve. Már több vállalat is önként visszahívja az élelmiszereket a boltok polcairól. Az FDA várhatóan közzé tesz majd egy bővített listát azokról az élelmiszerekről, amelyek a folytatás harmadik oldalon. Rendőrségi hírek. Egy őrjöngő nő megölte a férjét és három másik áldozatot, mert miért ne, átlagos vasárnap. Rendfenntartó erők tegnap esti fellépése vérfürdőbe torkolt, amikor a rendőrség kivonult több segélyhívás helyszínére. A megrázó gyilkosság helyszínére kiérkezőket nehéz szó, nagy kegyetlenséggel megtámadta Sandra Rivers, helyi lakos, akinek ott tartózkodására a rendőrfőnöknek nem volt tudomása. Hát miért lenne? Hát bejelented a rendőrfőnöknek, hogy odamész valahova? Na. Szóval gyerekek, van baj. Big fucking baj van, oké. Húzzunk innen. Nem húzunk. Egy van, amit még meg kell néznem, jó? Tehát az intrója zseniális, gyönyörű. Imádom, jó? Büdös életbe ki nem hagynám ezt a részt. Felejtsétek el, tuti, hogy nem. Na, hol a francban van, és mi van itt, aha? Apu szobája szép nagy. Na, és ott mi van? Aha, gázszivárgás, mi persze? Oké, ott is vannak. Van ott baj. Ó, mi ez? Oké. Hogy az milyen gép volt, arra nem jöttem rá igazából, tehát futópadnak nem futópad, gitárja az van. Futópadnak nem futópad, mert nem láttam a futó részét, ellentétben valami számlálóval, nem tudom, lehet, hogy mellezőgép, vagy fogalmam nincs, hogy mire jó. Na, mi az Isten folyik itt? Fucking rendőrség, oké. Kattintsunk. Na, nézzük meg a telefont is. Mi van ott? De mocsok szép, bakja még így is. 8 nem fogadott hívás, azt mondja, hogy szöveges üzenet Tomitól. Hol a francban vagy? Hívj! Úton. Oké, rakjuk vissza. Na. Tudjátok mi jön, ugye? Tudjátok mi jön. There you are. Sarah, are you okay? Yeah. Has anyone come in here? No, who would come in here? Don't go near the door. Just stand back there. Dad, you're kind of freaking me out. What's going on? It's the Coopers. Something ain't right with them. I think they're sick. What kind of sick? Jimmy! Dad! Come here! Jimmy, stay back! Jimmy, I am warning you! Don't! You shot him? Sarah. Something this morning. Listen to me. There is something bad going on. And you've got to get out of here. Do you understand me? Yeah. Tell me, come on. Come on. Where the hell you been? You have any idea what's going on out there? I got some notion. Holy shit. What in there? You got blood all over you. It ain't mine. Let's just get out of here.
Most jön a híres autóval utazás. Közben átraktam magamat a bal oldalra, mert rájöttem menet közben, hogy rohadtul nagy hiba volt tőlem, ugyanis ott lesz majd a másik oldalon. Fordítva is vagyok. Ott lesz majd a másik oldalon, kérem szépen, a HUD. Szóval szeretném látni, mi az Isten történik velem, oké? Na nézzük. Lehet forogni. Rohadt jó, tehát tényleg azt, hogy megcsinálták az egészet úgy, hogy tényleg körül lehet nézni, minden alkalommal más lehet figyelni, hogy mi az Isten történik, jó? Tehát nagyon részletes, tényleg ez a bokrok, fák, táblák, lámpa, házak, rendőrautó, minden az égvilágon, tehát hogyha valamiről lemaradtatok egyszer, ha megnézitek utána, tehát holdat lehet látni, a háttérben, ahogy autók mennek majd, iszonyúan szép az egész. Fogalmam sincs, hogy emberek hogyan képesek ilyeneket megcsinálni. Hogy történt? Oszlopnak ment. Úgy történt. Én is csináltam már ilyet, bár kicsibe. Egyszer telibe sikerült úgy beparkolni, hogy nem láttam azt az egyetlen egy nagyjából 40 centi magas rudat, ami ott volt a parkoló. Kellős közepén fingom nincs, hogy mérési. Tak! Szerencsére nem volt semmi baj. Hát ez szarul néz ki, gyerekek! Szarul néz ki nagyon. Tudjátok, hogy majdnem el is felejtettem. Majdnem elfelejtettem, akár, hogy mi fog még következni itt. Arra a téledbe. Aha, mennyi? Mennyi már? Keep driving, Tommy. Oké. Okay. Már nem is látom őket francba. Nagyon nagy a baj. Nagyon nagy a baj. Sorozatban egyébként... Sokokkal ellentétben én egyébként rohadtul szeretem a sorozatot is. Azon nagyon-nagyon kevés ember közé tartozom. Szerintem, aki úgy gondolja, hogy... És ott a baj. Aki úgy gondolja, hogy azt bizony megcsinálták hülyen a sorozathoz. Tommy! Holy shit! Forduljunk! Szia, bácsi! Mi fasz van? Fordulj be, azaz. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive. Jó, értem, én nem tudsz átmenni, de... There, hold on! És látni, hogy futnak. Mi van ott? Fuck! Jéj! Daddy? Hey! Baby, I'm here. Come, give me your hand. What is it? My leg hurts. How bad? Pretty bad. We're gonna need to run. God, you keep us safe. You call it. Now hold on tight. Tipli van, gyerekek, nagyon, rohadtul tipli. Volt egy csávó, aki képes volt arra, azért néha körülnézek, csak nem akarom, hogy megegyenek menet közben, mert simán előfordulhat. Volt egy csávó, aki nem tudom, hogy a francba, oké, azért minimálisan más, nem tudom, hogy a francba csinálta, de különböző szögekből vette föl többször az összes jelenetet, és gyakorlatilag mozira vágta az egészet. Nagyon durva. Még egy feliratot is csináltam hozzá egyébként. Szeretnétek akkor majd... be fogom linkelni szépen a... Mi a franc van ott? Szeretnétek akkor be fogom majd linkelni ide valahova a posztok közé.
Fuck. Oké. Okay. Ja, tudom, köszi. Arra megyünk, rendben. Rendben. Tudod neki, köszi Tom. Na, itt baj lesz, mert jön egy kis genya. Mindjárt. Támad. Ott van a pénisz, azaz. Fog. Futunk tovább, nem várunk semmit az égvilágon. Az a baj, hogy engem már itt haraptak szét, jó? Harapj szét egy denevért. Na. Rendben, próbálok, igen, köszítom, igen, ez volna a cél egyébként, hogy én ne húzzak a francba, jó? Én is nagyon-nagyon azt szeretném, mint te. Get to the highway! What? Go! You got Sarah! I can outrun him! Uncle Tommy? I will meet you there! Hurry! Nem állunk meg egy istenverte pillanatra sem, és nem nézünk körül. Megtehetitek? Igazából végtelenségig újra lehet indítani, hogyha szeretnétek valamit. De már legalább egy szemétláda van a hátam mögött, látom az árnyékát, illetve ott még fog jönni a mentőautó mellől, ami fölborult, vagy tűzoltóautó, vagy nem tudom mi az isten ez. Mindjárt ott kikúszik baloldalt, nem fogom megvárni a csávót, jó? Nem várjuk meg, hogy mit csinálnak, mert már így is hallom őket, hogy itt vannak, jó? Nagyon durva. Hey, we need help. Stop! Please. It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Eddie, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Sir, there's a little girl. But... Yes, sir. Somebody, we've just been through hell. Okay, we just need... Please don't. Oh no. Sarah. Move your hands, babe. I know, baby, I know. Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby. Stay with me. I want to pick you up. I know, baby. I know it hurts. Come on, baby. Please. I know, baby. I know. Sarah. Baby. Don't do this to me, baby. Don't do this to me, baby. Come on. No. Szerintem bátran jelenthetem ki, hogy ez még nem tudom hány tucatig alkalom után is üt. Szerintem nyugodtan kijelenthetem, hogy ez volt az a pont, ahol minden gamer elsírta magát. 100%-ig biztos vagyok benne, jó? Tuti Isten. 100%, basszus. Azt a rohadt. Ez még mindig kemény, srácok. Ez még mindig kemény. Na nézzünk híreket. Riots have continued for a third consecutive day and winter rations are at an all-time low. A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks. Their public charter calls for the return of all branches of government. Demonstrations broke out following the execution of 6 more alleged Fireflies. You can still rise with us. Remember, when you're lost in the darkness, look for the light. Believe in the fireflies. I'm coming. How was your morning? Want one? No, I don't
have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months. Easy. You want to explain this? I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? Well, that's funny. At least find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert fucking sent them. Our Robert. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Son of a bitch, he's smart. No. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse in Area 5. Can't say for how long, though. Well, I'm ready now, yeah? Oh, I can do now. Checkpoint's still open. Only got a few hours left until curfew. Well, we better hurry up then. Na itt már konkrétan úgy néz ki teljes mértékben a játék, mint a cutscene. Szóval, ugye PS1 korszaktól kezdve megszoktam, hogy pontosan, totálisan máshogy néz ki maga a cutscene, mint ahogy kinéz ugye maga a játék. És PS2 korszakban is még így volt nagyon-nagyon sok esetben, PS3-nál viszont sokszor már nem, és nagyon örültem neki. Viszont a Last of Us-nál egyszerűen annyira istentelenül, gyönyörű szépek voltak a cutscene-ek, annyira filmes hatásuk volt az egésznek egy ilyen megfoghatatlan, ilyen kicsit ködös hangulata, a fényekkel, ahogy játszottak, gyönyörű szép volt az egész, azt maga a játék nem adta vissza. Még egyébként a PS4-es remaster sem. Ez már azért közelít elég rendesen, jó? Ezt meg imádom. Mennyire kell neki menni, hogy meglökjön? Rendkívül, oké? Okay? Nyugi! Nyugi, nem szórakozunk, oké? Okay? Csak ő érdekel, hogy mi van vele. Közel, csak ide jövök, jó? Nem jövök senkihez közel, csak ide mászok, oké? Okay? Köszönöm. Na. Mi van akkor, hogyha én odaállok, ahova majd menni fog? Azt fogom tenni, jó? Szépen ide jövök a kordonhoz, oké? Okay? Erre fog jönni felém. Vajon nyugi, nem jövök közelebb. Ne nézzé! Na. Gyerünk, gyerünk, vizsgáljátok meg a csábókámat. Na. Fuss! Konkrétan a lába mellé. Azt a rohadt élet. Oké, okay, ez egy kicsit szadista genyú húzás volt, de akkor is. Just means more people are sneaking out. Ott van opcionális beszélgetésem, vagy ah, van, király, ez ilyeneket szeretem. What happened? Came and snatched her in the middle of the night. Said she was a firefly. You believe that shit? Better not mention the fireflies too loudly. Rendőrállam, vastagon gyerekek, de tényleg. Yeah, you're probably right. Nagyon vastagon. Ugyanakkor meg ott van a másik oldal, ugye, amikor visszajönnek a katonák bárhonnan az égvilágon, és végre örülnek neki, hogy egy kicsit letehetik magukat. Yeah. The way I heard it, they lined them up in the street and cut them up. Retribution and shit. We ever lose control of this place, fuck, the stragglers, that's what'll happen to us. That would never go down here. Any straggler even looks at me the wrong way, I put his ass down. Mert kemények vagytok, jó? I got us all new papers. They shouldn't give us any static up there. Na hát, hogyha vannak papírok, akkor menjünk, jó? Tökéletes. You see what I need. There you go. What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. All right. Move on through. Thanks. Get out of here, go! Close it off! Fireflies! They're running! Come on, let's get out of here. Fucking fireflies, jó? Azaz, futi, futi, futi! Azaz!
erről van szó, tűnjünk innen a csába. Annyira rohadt élethűek egyébként, főleg mozgás közben az épületek. Nagyon jó, nagyon jó. Menjünk, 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 köszönöm szépen. Mi mindig tutoriában vagyunk, jó? Tehát tutoriában. Oké? Okay. Ja, ennyit, köszönöm szépen. Rendben. És hogyan? Kiválaszt, és... Aha, értem. Jó, oké. Okay. De legalább látszik rajta, hogy tényleg bekötötte magát, ez tök jó. Semmi akadálya, jó? Nem, őt nem hagyjuk, jó? Ő marad. Örülök. Na, kikeresve vagyok? Marlene. Érdekesség egyébként, hogy Marlene az egyetlen ember, aki a sorozatban is ugyanaz a színésznő volt, mint itt, jó? Tehát ugyanazt játszotta. Benne volt a sorozatban Ashley Johnson is, és nem vagyok benne biztos egyébként, hogy Troy Baker benne-e volt. Ashley Johnson nem azt a szerepet játszotta, nyilván nem Edith játszotta, ugye? Őt a Ramsey lány kapta meg, viszont Troy Bakerre nem emlékszem, hogy benne volt-e. De talán igen. Úgy emlékszem, hogy... Fú, a kanibálok közül volt valamelyik, nem vagyok benne 100%-ig biztos, de benne voltak. Tudja, hogy benne voltak, jó? Mennyire közelről tudom megnézni? Nem zavar, belülök az öletbe, nem? Nyet? Kommunikációs problémák? Na? Mik ő? Scooby-Doo-t hol hagytad? Na. Jövök. Nyilván régi szart tévé van, mert ugye ki az Isten gyártana újat? Meg minek gyártana újat egyáltalán, ugyebár nyilvánvaló? Nyugi, megoldjuk. És ott vagyunk, köszi. Slőn. Szedjük fel a cuccokat. De cucc ez. Ez nem tudom, hogy régi bánya, vagy nem tudom, mi az istennyire akarna lenni, de tök jó. Erről van szó, akkor kapjuk föl, jó? Nézzük, mink van. Mindig az X-el próbálom fölvenni egyébként, nem tudom miért. Itt háromszög. Jó. Töltsük meg. Erről van szó. 5 lőszer, dobjuk föl teszt, mert kemények vagyunk, ugye, természetesen. Persze. Ezt a részét mondjuk sosem értettem, még hogyha el is bírok valakit, akkor összekulcsolt kezeim, simán széttolja az ujjamat, hogyha valaki belelép, nem tudom miért, de ez van. Oké. Okay. Valószínűleg ez nálam ilyen technikai hiba, ki tudja. Na menjünk. Azaz. Most itt nem emlékszem, hogy van-e valami idekint, vagy nem. Ott nincs, de tesz-e lesz egy beszélgetés, ha igaz. Na, nézzük. Ott is van, azaz. Az ilyenek azok nem tudom, hogy mit érnek egyébként, de opcionálisnak tök jók. Aha. Tuti. Joel meg a romantika, mi? Nehogy már. Most megint mutatja nekem, hogy a streameléshez nem elegendő a net. Azért nehogy már ez ne legyen meg. Tehát... Komolyan, gyorsabb netem van, mint az összes észak-koreainak együtt véve. Tehát, nehogy már ez ne legyen elég bakra, hogy streameljek bármit az égvilágon. Azért váljon meg a gyászmenet. Lady, you must be thinking of something else. Na, mászunk föl. This way. Na, itt viszont biztos, hogy találok majd valami olyan dolgot, ami nekem kell. Nézzük ott. Megállt, mi a franc van?